Sziasztok! Csodálatos szép napot kívánok mindenkinek! Hát ugye nagy kérdés mostanában, hogy mit csináljunk a kerttel. Kevés a csapadék, nagy az asszály. Ugye most sok magaságyás megunva, csinálok még magaságyást természetesen, de most egyelőre csinálok egy ilyen hügelkultúrás dombot, aminek az aljára hát végül is gajak mennek, meg tuskók, meg hasonlók, hogy ez egy ilyen netszívó réteget adjon. Ez a fa végül is beszívja a nedvességet, és utána innen pótolja a növény, kiveszi a gyökereivel a nedvességet. Szóval ez egy ilyen önfenntartó domb lesz. Ha minden igaz, minimálisat kell őt is locsolni, ugyanúgy, mint a magaságyást. Hát ebben a 30-32 fokban, amik voltak mostanában, azért kellett locsolni, megmondom őszintén, mert kiszáradt a talaj a magaságyásba is, de még nincs lemulcsolva a teteje, mert ugye a növények még csak most kezdenek el nőni, és ezért még nem mulcsoltam le a tetejét. Na, de nézzük meg a magaságyást azért most hogy áll. Ugye vannak ezek a magaságyások is. Ide ültettem bele paradicsomot, ő sárga paradicsom, oda piros paradicsomot, ott is van egy sárga, ott még egy piros, kiszedtem ezeket a zöldeket, amik nőnek benne, de van még egy magaságyás, oda is ültettem paradicsomot. Itt ugye a zöld hulladék és a barna hulladék van vegyesen belerakva, mint látjátok, ezt csináltam a múltkor, még nincs elkomposztálódva benne a anyag, csak így az alján, hát már azért kezd. Megmondom őszintén, ha látjátok, az alja már azért egész jó. Ahhoz képest megnézzük így, hogy beleültetve a paradicsom mit fog mutatni. Na de itt van a többi magaságyás. Ugye itt is a saláták gyönyörűen nőnek. Káposzta, hát karalábé, saláta is ott is. Hát a retkes ágyás, meg a céklás ágyás az burjázik, az nagyon brutális. Ugye volt benne piros retek, kerek, itt van, ami már magba megy. Őróla fogunk magot. Na de, ő meg a fehér retek lesz, hát ő később fog vastagodni. És itt van egy másik ágyás is, hát itt is azért van karalábé, amit látjátok. Vegyesen, salátával, retekkel, ez itt a hosszú retek, ezt folyamatosan eszük. A cékla is majd gyönyörű, nagyon nő, azért egész nagy már a levele. De akkor nézzük meg a többit is. Na hát itt van még a többi magaságyás, itt is saláta, paradicsom. Az a baj, a paprikám az nem nagyon sikeredett, ő ilyen pici egyelőre, ők most lettek kiütetve. Hát ez van, majd ő lesz mulcsolva. Ott a szélén van az uborka, ide majd csinálok egy ilyen, hát egy ilyen felfuttatós részt, meg hát kiszedem majd a parlagfüvet most már, ne virágozzon, ne szórja a pollent, mert hát allergiás vagyok rá persze. Így nézünk ki, ugye van zeller ültetve, még ide egy-két paprikát be fogok ültetni, nem olyan sokat. Plusz itt is ez egy félig elkészült magaságyás. Itt is ugye saláta, paradicsom és egyéb van beültetve. Na de akkor nézzük ezt a hügelkultúrás magaságyást, amire azt mondják, hogy önfenntartó. Itt vannak ilyen deszkák, van, ami már korhadásnak is indult. A deszkák hát rönkök, meg faágak. Van, ami már korhadásnak indult. Van benne akác, alma, gyümölcs és egyéb. Ugye megy rá ez a félig elkomposztálódott hamu, és barna hulladék, plusz zöld hulladék megy még rá. Ezt így rálapátolom most, plusz kap rá barna, mondhatni, szalmát, és az is el fog komposztálódni. Először is akkor ráteszem ezt a hamus réteget, és utána teszek rá szalmát, és megy rá valamennyi, hát zöld hulladék is és egyebek. Na de akkor addig én gyorsan lapátoljak, hogy kész is legyek, mert amúgy mostanában eléggé esős az idő, de mint láthatjátok, hát most ott semmi nincs, de onnan megint jön szép felhő esőre. Hát a délelőtti eső az nem volt valami sok, épp hogy meghintette a talajt, de reméljük ez azért kiadósabb lesz. Na de akkor lapátoljak.
Na hát egyelőre így nézünk ki, rászórtam ilyen zöld hulladékot, fűnyesedéket és egyéb ilyen kerti zöld hulladékokat. Így nézünk ki, hát eléggé nagy kis dombocska lesz. Most egy kis szalma megy rá, utána rámegy ez a hamus kerti maradvány még, ami maradt, ilyen humuszszerű, már kezd humusz lenni, és meglátom, hogy valószínű, hogy ez még utána kap egy szalma borítást, hogy lemulcsoljam. Na de így nézünk ki egyelőre. Hát remélhetőleg hasznos lesz ez a kis dombocska, hát ágyásszerű nekünk, de hát itt a háttérben már nagyon esőszag van, szóval valószínű, hogy mára bemegyek, majd holnap folytatom. Na hát másnap van, csináljuk itt a hügelkortolált dombot, akkor szalmával meg van rakva, most rárakjuk ezt a hamus, meg félig komposztálódott végül is földet. Itt is, hát vannak benne gajdarabok is. Ez van, majd elbomlik, ugye, nincs ezzel baj. Én szeretem hamut tenni bele, megmondom őszintén, mert nagyon sok kálium van benne, ami kell a növényeknek. És fertőtleníti is a talajt. Na hát közben a kicsi segít traktorral, ott a nagyobbik ásóval, és akkor rádobáljuk itt ezt a talajt, és akkor teszünk rá még egy kis termőföldet is. No, szóval csak egy kis szemléltetés. Gyere ide, Medux! Itt volt a régi komposztrakás, mint látjátok, itt tavasszal locsolt csak az eső, itt nedves a talaj, még itt odébb, itt nem volt végül is takarás, és ilyen száraz. Na, szóval akkor el lehet képzelni, hogy itt a domb alatt végül is a csapadék az megül, megtartja a talajon a nedvességet, és akkor azt kell mondani, hogy végül is egész nyáron, meg tavasszal nedves talaj lesz. Megszórtam ezzel a messzes homokkal egy picit, ez a sárga fosóhomok, erre megy még egy adag komposzt, és akkor utána takarásnak vagy falevél, vagy szalmát teszünk, és úgy lesznek beleültetve ebbe a, hát nem láda, mert ládát akartam mondani, domboldalba, meg a tetejére, meg az aljára, ugye a növények. Így fog kinézni a végén az ágyás, gyerekek. Hát egy ilyen humuszos réteggel megszórom, ez nem saját készített humusz, hanem ezt vásároltam egy kertészetből. Ugye ebben már egyszer palántázott növények voltak. Hát így az egészre fogok tenni egy ilyen vékony, hát 10-15 centi vastag ilyen humuszt. Ugye ide még nem tettem, meg oda a túloldalra sem. Egy zsák, hát kb. Az 1/3-ára, 1/4-ére elég. Szóval erre még egy 3 zsákot öntök, és beszalmázom. Ugye a virágföldet, ha veszitek, hát azért eléggé drága, egy zsák 2000 forint fölött van, hát nagy tételben lehet, olcsóbban meg lehet kapni, de sajnos nagyon drága, de viszont mondom, a kertészetbe 10 ilyen zsákot vettünk feleségemmel 5000 forintért, és szerintem egész jó minőségű a talaj, ez a humusz. Kiderül, hogy majd mit mutat ez az ágyás, így ha eljön a június, hát még csak május van, ugye, és a nagy melegekbe mit fog mutatni, ugye a növény gyökere az lemegy maga a fákhoz, meg le az aljára, ott ugye folyamatosan nedves a talaj, és onnan veszi ki a tápanyagot és a nedvességet. Hát azt mondják, hogy locsolni ezt az ágyast elben nem kell, de szerintem kelleni fog. Minimálisan meg kell locsolni. Ugye itt a reggeli párakicsapódás is valószínű jobb lesz, mert ahogy mondhatni, a szél kicsit a levegőt fújja, ugye itt kicsapódik a pára, mivel ez az ágyás melegebb, mint a környezeti hőmérséklet, és valószínű így több pára fog ide kicsapódni, hát nem tudom, majd meglátjuk. Na de erre hozok még 3 zsákot, és akkor ennyi lesz az ágyás. Ha beültetem, akkor csinálok egy videót, hogy végül is miket is ültettem bele. Ugye itt
van egy fügefám, remélhetőleg ez megmarad, és szépen fog nőni. Őt édesanyámtól kaptam, őt meg itten szaporítottam. Hát igen, parlagfű mindenhol van, nem lehet egyszerűen kipusztítani, meg ilyen sivatagi növények, brutális mennyiségű van. Őt várom, hogy majd cseperedjen, és itt valamilyen szinten ennek a ágyásnak majd árnyékot fog adni idővel, hát nem most, hanem szerintem egy-két éven belül. Na de így néz ki. Ha akarsz, én ajánlom, hogy csinálj magadnak ilyet. Veszteni nem vesztesz vele semmit, maximum az időt, amit rászánsz, azt a 2-3 órát még megcsinálod az ágyást. Na, de köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, eljutottál idáig. Légy szíves, kommentelj, mert a hasonló tartalmak nem nagyon pörögnek a YouTube-on, se a TikTokon, sehol, mert ugye a téma az nálam javarészt napelemes téma, szigetüzemű, de ugye szeretnék hasonló tartalmakat is feltölteni, tapasztalatokat, és hogy miket csinálok. Na, de köszi, hogy eljutottál idáig, még egyszer, sziasztok!